Gyermekkoromban nagyon-nagyon sok visszautasításban részesültem az iskolás koromban. És sokszor megfogalmazódott bennem, hogy hogyan legyek jó barát. Mit kell ahhoz tennem, hogy jó barát legyek? Légy őszinte, hűséges, és az egódat pedig dobd minél messzebbre. Hogyan kezeljem, ha valaki visszautasít engem? Szerintem hálával. Amit az előbb is mondtam, ő előbb ismerte fel azt, hogy nektek nincsen közös utatok, és ezzel rengeteg energiát, pénzt, időt befektetett, érzelmit, muníciót spórolt meg neked. Én hálával tekintettem mindig az ilyen helyzetekre. A következő kérdés az volt, hogy mit szeretne tőlem a másik nem? Mind fiú, mind lány nézőpontból. Most a szereteten kívül, ami azt hiszem minden embernek egy olyan benső vágya, ami felülírhatatlan, a férfi alapvetően tiszteletet, megbecsülést és bizalmat szeretne, hogy számítson a másik embernek, akár a véleménye, akár a tettei, hogy bemerjenek állni mögé, hogyha ő esetleg vezet. A nők pedig biztonságot, vezetést és gyengétséget. Az én generációban azt látom, hogy nagyon nehéz kapcsolódni egymáshoz, és ezáltal az ismerkedés is nagyon nehéz. Miért nehéz ilyen szempontból a randizás? Ugye hihetetlen elvárások vannak, az önértékelés az szélsőségesen túl van értékelve, rendkívül torzak a minták, a házasság az el van értéktelenedve, el van inflálódva, és itt tényleg semmi más nem marad egy kapcsolatban, mint az, hogy legyen szex. De egy férfi csak akkor keres egy kapcsolatban szexet, hogyha semmi mást nem talál benne. Alapvetően egy férfi társat keres. A nők részéről most ebben nem tudok beszélni, de a lényeg, hogy miért akarna így bárki kapcsolatot, hogyha az egekben a vállások aránya, és azt látjuk, hogy igazából ez csak kudarccal és sikertelenséggel végződhet. Hiányzik belőle a hűség, az odaszánás, az ego félredobása, és az, hogy a békesség az mindig fontosabb, mint az, hogy nekem legyen igazam. Említetted, hogy a házasság a mai világban egyre inkább elinflálódik. Mit értesz te ez alatt? Nem értékes. Az, hogy valaki házas, azt leginkább úgy tekintik, hogy hú, majd úgyis elváltok, majd megpróbáljátok együtt, és akkor majd kisül belőle valami jó, de a házasság az egy örök szövetség két ember között. És benne van az, hogy jóban és rosszban. Borzasztó könnyű együtt lenni valakivel, hogyha minden rendben van, de ott mutatkozik meg az embernek a jelleme, a gerincessége, hogy amikor nehéz, akkor ebben a helyzetben hogyan tud hűséggel a másik mellett helytállni. Ugye, ezt el szoktam mondani bírósági tárgyalásokon is, amikor behívnak mondjuk tanúnak, akkor a szívedre és a Bibliára tett kézzel esküszöl, hogy csak az igazat fogod mondani. És ennek büntetőjogi következménye van, hogyha megszeged. Na most ugyanerre a szívre, ezek előtt az emberek előtt, ugyanazon Isten nevében esküszöl, hogy kitartasz jóban és rosszban, betegségben és egészségben valaki mellett, de ezt nem tartod meg, annak nincs semmi következménye. Istennek hol van ebben a szerepe? Ő a kötőanyag. Az én szememben egy házasság úgy áll össze, hogy férfi, nő és Isten háromszög szövetsége. Mert a hármas fonál az, ami nem szakad el. A közös erkölcsi alap két ember között az, hogy szeretik Istent. Mert ő egy olyan áthidaló habarcs két ember között, ami erősebb. Hogyha veszünk 30-40 éves házas párokat, akkor nagyon gyakran megfogalmazzák azt, hogy teljes egészében különböznek egymástól. Akkor mégis miért vannak együtt? A hit, a hűség és a humor, ez a 3 H betű, ami nagyon fontos egy házasságban.